bajnokságból megválasztották a világ legjobb kapusának. Portarul echipei, care la Barcelona a și fost ales ca și cel mai bun portar. De asemenea avea dureri la nivelul articulațiilor mâinii. De asemenea, în timpul pregătirilor a făcut 13 tratamente înainte și în timpul campionatului și mulțumește de asemenea și lui Szenzolajtól. Hozzáteszem, hogy amit itt látni előző aranyérme, szombat éjjel jött meg Barcelonából, hozta az érmét, azon az utolsó meccsen meg is sérült, és már szombat hajnalban ott volt, hogy kezelje a kezét, mert egyszerűen remízik. La ultimul meci s-a și traumatizat, este medalia de aur cu care a venit direct la tratament pentru a recupera cât mai rapid traumatismul după meci. Ő neki több ütétje volt, és az előléte hihetetlenül sokat javult, és vissza tudott állni, sokkal hamarabb az edzésekbe és a versenyekes helynek szállt, ő is egy nagyon nevezetes vízilabdázó. Hát ezt hagyjuk is, No, talán ezt azért tettem föl, mert őt talán ismerik, Erdei Zsolt, profi ökölvívó, neki is erős fájdalmai voltak, gyulladásban volt a kézfeje, és jelentősen csökkentek a fájdalmai, és tűnt a vitalitása, ezek az ő saját szájából elhangzott tapasztalatok. De asemenea, un alt sportiv de performanță, Erdei Zsolt, care se lupta de asemenea cu dureri cronice și a avut efect foarte pozitiv și pe creșterea vitalității. Ez az én kis unokám a Sanyi, aki ma már egy nagy fiú, de már 4 éves, de ezt a képet imádom, és azért betettem, és nagyon szereti a Szenzolajtot, és alig akar kijönni belőle, és imádom tartózkodni. Este nepoțelul doamnei care iubește foarte mult Szenzolajtul și pe care le-a de în spate din aparat. És nagyon szépen köszönöm. Dacă sunt întrebări după această prezentare foarte interesantă, atunci doamna Turfenie vă stă la dispoziție. Dacă cineva dorește să clarifice anumite lucruri legate de acest tratament. Szeretném kérdezni a doktornőtől, hogy kezdett említeni, hogy vannak sérülések, tehát kisebb területeket elfoglaló sérülések, ilyenkor ezt az át hogy működik? Tehát, hogy egész testünkkel megyünk be, vagy pedig csak a sérült részt készül? Deci, în cazul în care avem traumatism local sau daună locală, trebuie tratată ca și întreg, deci tot organismul se supune la terapie sau doar local. A teljes testtel fekszünk, és ennek van jelentősége, óriási jelentősége van, mert a lokális kezeléssel is lehet segíteni a lokális sérüléseken természetesen, de miután a közepe felé mutattam, hogy itt a keringésen keresztül gyakorlatilag szervezeti szinten támogatjuk meg a páciens, ezért azt tapasztaltuk, hogy mondjuk még egy seb begyógyul a diokronlámpával, mondok egy példát, 12 nap alatt, ugyanaz a seb, ha a Szenzolajtba befekszik, akkor 3 nap alatt meggyógyul. Tehát ez, hogy kívülről, belülről kapja a polarizált fényt, és az egész szervezetén keresztül ez jelentősen meggyorsítja a dolgokat. Ugyanez vonatkozik a sportsérülésekre, az a példa, amit az előbb elmondtam, ez a futballista, akinek volt az 5 cm-es combizom sérülése, hogyha kezeltük, hát önmagában véve magától mondjuk
8 hét alatt gyógyult volna meg. Ha biokorlátával kezeljük, akkor meggyógyult volna mondjuk 2 hét alatt, így viszont meggyógyult 5 nap alatt. Na most ez egy élsportolónál nagyon nem mindegy,